Azt hiszik, hogy mindenből jár nekik. Pedig nem, csak az anyagból. Nem. Meg az, hogy kimaradt a réteg. Az is azt mondtam, hogy a egyenesre. Én még személy dobrik, amit így nyúztál. Azt hiszem, de jó volt. Motornyúzás. Sőt. És találjuk kívül. Pályára úgy
A HND Pesti szervezetének rendezésében az utolsó ágazatot láthatunk a 2016 évi őszi vizsgánkon. Mázás József vizsgán IPO 2-es szinten őrződő ágazatban. Köszönjük szépen, és egy nagy tapsot érdemel a kiemelkedő munkáért Takács Attila, a rendezvény segéde. Igaz, hogy itt a végére egy kicsit marad, de úgy gondolom, hogy ezt abszolút egy vizsgaszínnek megfelelően, az elvártnak és a tanultanak megfelelően szabályosan jól hajtotta végre. Köszönjük. Gán munkáját értékelve, fűkészés gyakorlatnál elmondható, hogy a kutya az 1-es, 2-es palánkot szorosan figyelmesen kerülte, ezt követően a kutyának is jobban vezetett állapotot kell, hogy mutasson, majd a segédet megtalálta, a gyakorlat minősítése vizsgaszinten még jó. Állásfelugatás gyakorlatnál a kutya beérkezéskor azonnal és szorosan őrzi a segédet, folyamatos intenzív a jelzése, az ugatása, a gazda beérkezésekor is megtartja mind a szorosságát, mind pedig az ugatás folyamatosságát. A gazda vezényszavára azonnal, gyorsan, céltudatosan jön ki, és gyorsan ül és nyugodt marad láb mellett. Gyakorlat minősítése még kiváló. Szökés gyakorlatnál, a kivezetésnél a kutya mintaértékű vezetetőséget mutat, azonnal fekszik, nagyon figyelmes és éber, aktív a segéd irányába, a segéd mozgására azonnal reagál, erős energikus fogás mutat be, amely mély is, a testtömege és habitusának megfelelően próbál ellentartani a segédnek. Az átmeneti szakaszban is nyugodt marad a kutyának a fogása még. Azonnal ereszt, az őrzése éber, aktív, szoros, kitűnő. Ebből történő visszatámadásnál a kutya azonnal reagál, erős fogás mutat be, amely a terhelési szakasz közepén kezd kissé nyugtalanná válni, az átmeneti szakaszban meg nyugodtabbnak kellene még maradni a kutyának, vezényszóra azonnal ereszt, az őrzése a gazda beérkezéséig szoros és figyelmes, nagyon jó. A követés gyakorlatból a kutya figyelmes, az 5 lépést tartják, ám bár oldalt eltávolodik helyenként a kutya, a gyakorlat minősítése jó. Ebből történő visszatámadásnál a kutya a segédmozgására azonnal, nagyon energikusan, gyorsan reagál, erős fogást mutat be, amely viszont itt a terhelés második részében mind a mélység, az erősség és a nyugodtság is kissé visszavesz. Az átmeneti szakaszban pláne, vezényszóra azonnal ereszt, az őrzés a kutyának